Kann denn das noch sein? Hugyec Erik, a Mami Team fehér motorosa mindent megtett, hogy a technikai hiba miatt lenullázott gyáli verseny után a maximális pontszámmal távozzon a második fordulóról. A Belgiumból hazaköltöző 2010-es bajnok remekül ki tudta használni ezen a pályán a motocross hazájában megszerzett tapasztalatait. Elég sokat tanultam ott kint, főleg ezeket a homokos pályákat, vagyis ez a homok ez inkább keménynek számított kint, ettől sokkal mélyebbek. Meg hát sokat megtanultam, hogy mind kell állítani a teleszkópokat, aztán szerintem jó hatással volt rá. Hugyec nem kegyelmezett az ellenfeleknek. Látványos és gyors motorozással magabiztosan nyerte meg az MX2-esek versenyét. Nagyon számított a rajt, egy jó rajt, és utána a belső íveket zárni. Mert ha valaki eljött elő, és a belső íveken jó gyors tudott lenni, akkor simán meg volt szerintem a győzelem. Hugyec mögött az OKR KTM két kiválósága, Nagy Alex és Firtosvári Gábor csatázott a második pozícióért. Nagynak a kondíciójával gyűlt meg a baja, így az MX2-es pontvadászatát magabiztosan vezető Firtosvárié lett az ezüstérem, akinek ráadásul még egy komoly lelki harcot is meg kellett vívnia ezen a versenyen. Tavaly az utolsó csapatbajnoki futamon így sérültem le, konkrétabban belső vérzésem volt, kivették a lépemet. Egy kicsit nehéz volt visszatérni ide és újra megcsinálni, de úgy gondolom, hogy a feladatnak a nagy részét teljesítettem, elégedett vagyok ezzel a mai versenyen, hiszen nem volt egyszerű mind mentálisan, mind fizikálisan visszatérnem ide. Szép fokozatosan lépkedek egyre följebb, egyre jobban meghozza majd az idő a munka gyümölcsét, úgyhogy majd meglátjuk évvégén, hogy mi lesz a top formám. Az MX2-es kategóriában egyébként a 2010-es bajnoki évad küzdelmei ismétlődik meg a szemünk láttára. 4 évvel ezelőtt is a Hugyec-Firtosvári nagy hármas között dőlt el a végső győzelem sorsa. Akkor a sokáig vezető Firtosvári sérülés miatt csak harmadik lett, és Hugyec ünnepelhetett. Vajon mit hoz az idei forgatókönyv? Természetesen az év hátralévő csatáit is megmutatjuk, így együtt izgulhatjuk majd végig a fiúk összecsapásait.
Az ifjú titánok mindent megtettek, hogy elkápráztassák a közönséget, de a nagyágyúk, az MX1-es kategória futamai még hátra voltak a legeredményesebb magyarokkal a mezőnyben. A HTS KTM-ben versenyző Svoboda Bence és Németh Kornél, valamint az OKR KTM kiválósága Szőke Márk az elmúlt 3 évben minden élsportbajnoki trófeát bezsebeltek idehaza, de idén már egymás ellen kell bizonyítaniuk. Gyálon a bajnokság első fordulóján Németh megmutatta, hogy ki az úr a házban. A fiatal trónkövetelők nem tudtak az egykori VB menő nyomába érni. Nyásapáton sem változott a forgatókönyv. Németh még nagyobb fokozatra kapcsolt, semmi esélyt nem hagyott kihívóinak. Mindent beleadtam, amit tudtam, mert szeretnék az ADS-on újabb, mint 2009-ben, ami jó helyezést elérni, vagy illetve a 7-ben, 8-ban, 9-ben ugye nyertem futamokat. Én úgy gondolom, hogy bennem van még ez a futamgyőzelem, akkor is, hogyha ugye nem a szívem csücske ez a motocross már, de az viszont nem úgy megy, hogyha csináljuk, akkor valahogy csináljuk, hanem hogyha odaállok a starthoz, akkor nyilván szeretnék nyerni. A csapat miatt, a nevem miatt, hisz hát annyira nem lehet szerintem megtenni, hogy most itt 5. helyen motorozzak. Németh mögött viszont egymásra talált Szőke és Svoboda. Az ő párharcuk nyújtotta az idei verseny pikantériumát. Hosszú körökön keresztül csatáztak, mindketten elkövettek pár apró hibát, de a mindent eldöntőt végül Szőke húzta be. Bedöltem egy fordulóba, ahol így beletettem a fordulóba, és behúzódott a kuplung. Aztán már azért a végén felé fáradtak voltunk, mert nyomtuk egymást, hol így volt, hol úgy volt. Azért mentálisan is kivette az embert, nem csak fizikálisan. Egyszer hát csináltam egy bakit, megpördültem, ez pont annyira elég volt, hogy a Szőke már elkerült. Nem tudtam olyan hirtelen felzárkózni, már nagyon-nagyon fájt a másik futam másik felébe a lábam. Meghúztam, ahogy megpördültem, az pont az a lábamra talpaltam le. Aztán le is kellett vennem a szemüveget, nagyon nehéz volt onnan fordítani egyet. Kezdtem jönni, ugye szemüveg nélkül, nagyon aggódtam, hogy tudok előzést csinálni szemüveg nélkül, ugye ilyen talajon nagyon-nagyon fontos, mert egyből a kis apró homokszem belemegy a szemünkbe. Sikerült kis szerencsével, a Márk bedőlt az egyik kanyarba, szerencsére nem követtem, hanem másik nyomot választottam, és így ki tudtam kerülni az ütközést, és másik lettem, örülök neki nagyon, köszönöm szépen a csapatomnak, hogy itt lehettem, és az összes szponzoromnak, hogy támogattam. A Magyar Motocross Bajnokság a 3. fordulón a legendás hódmezővásárhelyi Roland Ringre látogat. Vajon Svoboda meg tudja lepni rutinos csapattársát, vagy újra Németh pillanatai következnek? Hugyecerik vagy Firtosvári Gábor lesz a befutó az MX2-eseknél, tetán az eddig visszafogott Nagy Alex odacsap nekik hazai pályán. A következő adásban megmutatjuk.